Szevasztok! Szeretem, ha motornak van egy kis sportos hangja, mert azt gondolom, hogy úgy egy kicsit biztonságosabb és sokkal élvezetesebb a motorozás. A Transalpon még a gyári dob van, aminek egyébként teljesen kellemes hangja van. A hangerején szerettem volna egy kicsit növelni, ezért rendeltem hozzá egy sport kipufogót, és ezt szeretném bemutatni nektek, ahogy felszerelem, illetve hogy kicsomagolom a csomagból, utána pedig megmutatom, hogy mennyivel lett másabb a hangja a gyári dobhoz képest. Először is az interneten kerestem, hogy milyen lehetőségek vannak. Nagyon sokféle opció van most már Transalp sportdob tekintetében. Nekem ennek a lengyel gyártónak, a Dominatornak a dobjára esett a választásom. A videó végén elmondom, hogy miért. Na hát akkor bontsuk ki a csomagolást. Tehát akkor így néz ki a kipufogó, ugye ez már a gyári leömlő helyére, itt lehet látni a felfogatását, ugye ez a lábtartó csavarjára illeszkedik, itt van maga a dob, egyébként a Dominator gyártónak több Transalpra gyártott kipufogója van, van ez az emelt, illetve van olyan, ami a gyári helyére megy. Ott van egy csavar lazításával ki lehet venni a decibel killert, majd megnézzük mind a kettő vele a hangját. Azt gondolom, hogy jól néz ki. Megmutatom, hogy lehet kivenni. Ugye kilazítottam ezt a kicsi csavart, és igazából innentől már ezt egy fogóval simán ki lehet venni. És ugye ez a gyári decibel killer. Megnézzük majd, hogy mekkora a hangerő különbség a kettő között. Úgy teljesen nyitott cső. Hát és akkor felkerült a Dominator dob, jelenleg nincs benne a decibel killer, és így is egyébként egész kellemes hangja van. Nagyon jól passzolt a csavar, kb. 10 perc volt felszerelni, és tényleg egy ilyen kis dögös hangja lett. Azt gondolom, hogy így lesz az igazi. Mindjárt mutatom decibel killerrel milyen a hangja.
próbálgattam a kipufogót mind hangtompítóval, mind anélkül. Hangtompító nélkül érezhetően hangosabb a motor, és akkor egy kicsit mélyebb a hangtónusa. Hogyha benne van a decibel killer, akkor érezhetően halkabb, és egy kicsit ilyen magasabb hangtónusa lesz a motornak. Nekem egyébként jobban tetszik a hangja, ha benne van a decibel killer, úgyhogy én azzal fogom használni. Ennek a kipufogónak nincsen homologizációja, de azt gondolom, hogy ezzel a médium hangtompítóval se tolakodó a hangja, tehát itt sikertünk már feltűnést, de ha egyébként olyan helyre megyek, akár Svájcba vagy Ausztriába, ahol ezt különösen figyelik, akkor egyébként szerintem bele fogom tenni a nagyobb hangtompítással rendelkező hangtompítót, akkor biztos, hogy nem lehet gond a kipufogóval. Úgyhogy egyébként hozta az elvárásokat, tartós teszt indul a szezonban. Miért a Dominator sportdobra esett a választásom? Tényleg elég sok gyártónak megjelent már különböző terméke a Transalpra. Mindenféleképpen olyan dobot szerettem volna, ami magasított, tehát ami fönt halad el, mert azért azt gondolom, hogy egy enduro motoron annak ott van a helye, már a gyárban úgy kellett volna csinálni. Több gyártónak egyébként létezik már ilyen emelt kipufogója. Az egyik nagy rivális, amit elég sokáig néztem, az MIVV-nek, ez egy olasz gyártónak, van a Dakar típusú dobja. Azért nem azt választottam, mert az sokkal jobban kijön, ahogy így a képeken néztem, és a táska az gond lett volna, illetve nem tetszett a felfogatása, az ilyen bilincses megoldással táskatartó helyére kerül felszerelésre. Azért, ami ebben a Dominator dobban nagyon megtetszett, az egyik az a felfogatása, hogy így a lábtartó helyére egy ilyen alumínium erős ugye anyagába, azzal az alumínium lemezzel került felfogadásra, tehát nem a bilincsel, ez nekem nagyon szimpatikus volt. Másik fő szempont pedig az ára, hát 260 euró volt ezzel a magasított kivitellel, ami bő 40-50 ezer forinttal kevesebb, mint például az MIVV-nek. Több gyártó gyárt egyébként olyat, ami a gyári helyén helyezkedik el, tehát nem magasított. A Dominatornak is van olyan, de mindenféleképp ezt a magasítottat szerettem volna. Köszi, hogy megnézted a videót. Ha érdekelnek hasonló tartalmak, illetve a motoros túráim élménybeszámolói, iratkozz fel a csatornámra. Ha esetleg bármilyen kérdésed van, tedd fel kommentbe. Szevasztok!